Adja el a körforgalmat. Haladjon tovább egyenesen. Hát azt hiszem, erre mondják, hogy hétákra süt a nap. Csodálatos őszi idő novemberben. Üdvözlet mindenkinek ezen a verőfényes őszi reggelen, ezúttal innen a Heves megyei Bíztató horgásztóról. Szinte az évszakot meghazudtolja ez a gyönyörű időjárás, kellemes a hőfok és szikrázó a napsütés, úgyhogy ezzel már biztos, hogy jól sikerült kifogni. Ezzel a vízzel egyébként pont egy évvel ezelőtt ismerkedtünk meg, amikor egy hasonló pecán vettünk részt. Nem véletlenül a többes szám, mivel, mint ahogy akkor, ezúttal is Császár Bence barátommal érkeztem, egy remélhetőleg izgalmas, 24 órás őszi pontyos túrára. Az előttünk álló nappal és éjszaka most még számos kérdést felvet, de nem titkolt célunk, hogy a tó szépséges pontjait és azok közül is termetes példányokat célozzuk meg. Kíváncsiak vagytok, hogy miként vágunk ebbe bele, és hogyan sikerül majd, akkor gyertek és tartsatok velünk! Megérkezett az első kapás. Igaz, várni kellett rá egy bő óra hosszát szerintem. Nagyjából annyit telhetett el. De ezzel a botommal az legelső dobás volt, és a legelső csali, amit elhúzott. És szerintem ez egy jó pont lesz, ahogy érzem. Már itt van egész közel közben. Ideért. Egyelőre nem sikerült még megpillantani, pedig már itt burványlik. Nem sokkal előttünk, de amikor megpróbálok ráhúzni, akkor mindig tartja a mélységet és vissza-visszatör. Hopp, most már egészen biztos vagyok benne, hogy ponty, mert láttam a farokúszóját. Szép aranysárga lapát. Ott van. Ez egy gyönyörű, hosszúkás testű, már nyurgának tűnő töves. Na, talán most jöhet a merítés. Ez az! Megvan az első ponty! Itt a szája szélén még látszik a csali, illetve ami még maradt belőle, de leoldódott peletszemekből. Ez egy brutálmáj és egy kék fúzió oldódó flow lebegő pelet kombója. Ezt szippantotta föl. Szépen ide oldalra izmos szájszélbe akadt a Riga CVR horog. Szépen kijött. Icipici sebet csinált neki csak. Készítettünk néhány szép fotót, vagy inkább úgy mondanám, hogy méltó fotót erről a szépségről. Kihasználva itt a jó időt és a mellett csizma előnyeit. Bár a víz azért kegyetlen hideg, de azt gondolom, hogy ezért a gyönyörű halért megéri ennyi áldozatot hozni. Engedjük szabadon. Köszönöm az élményt, küld a társaid. Csak itt tovább.
Ezt a horgászatot döntő részben a májas csalogatóanyagokra alapoztam, mind az etetőanyagokat, mind pedig a csalikat illetően. Ezeknek a nagyhalas, nagypontyos csemegéknek a sora a meglévő brutál liver etetőanyag, brutális máj fluomikrometód feed pellet, folyékony máj spéci additív mellé a 2019-es évtől egy új családtaggal, a brutális máj oldódó fluo levegő pellettel is bővül, de erről essen szó később, most keverjük be az etetőanyagot. Elsőként a fluomikrometód feed pellethez nyúlok, ezt készítsük el leghamarabb. Ehhez kb. Egy deciliternyi vizet merítettem a kis pohárba, és ehhez, miután jól fölráztam, folyékony máj spéci additívet öntök. Ebből egy jó 80 ml belement. Ezt jól lefogom, és összerázom. Aztán mehet is a pelletszemekre. Rá kell tenni a tetejét, és jó alaposan összerázni. Ezt félretesszük pihenni egy kicsit, addig jöhet a többi komponens. Egy plusz csavarral bővítettem a májas csalogatóanyagok sorát, ami nem más, mint a Total Fish etetőanyag, ami nagy tisztaságú, tömény hallisztet tartalmaz, ami ebben a hideg vízben nagyon-nagyon jól működik, és remekül harmonizál a májas alkotóelemekkel. Aztán ugyanígy teszek a brutál liver etetőanyaggal. Egy-egy zacskó egyenlő 800-800 g-os arányban kerül hozzájuk. A száraz etetőanyagokat összekeverem. Miután elkevertük a két száraz állagú kaját, jöhet a nedvesítés, amit ugyanúgy végzek, mint az imént a mikropelletnél. Ehhez a mennyiséghez 2 egység vízre lesz szükség, amit kiegészítek folyékony májjal. Jöhet a keverés ismét. Készen vagyunk az etetőanyag nedvesítésével, aromásításával, viszont ahogy itt jól látható, ilyen kis göröngyök, csomók keletkeztek a kajában, ezeket okvetlenül le kell rostálni. Ez egy ilyen viszonylag sűrűbb lyukbőségű, 2-3 millis változat. A fennmaradt mikropelleteket, amiket a brutál liver etetőanyag eredetileg is tartalmaz, szépen visszaöntöm a tetejéből, elkeverem. Íme, így fest a tökéletes állagú, homogén etetőanyagkeverék, és ehhez utolsó lépésként hozzáborítom a brutális máj mikrometód feed pelletet, amit az elején félretettünk, és időközben a szemek gyönyörűen magokba szívták a vizet, illetve az értékes májas adalékot, megduzzadtak, és így egy ilyen tömbbe összeálltak. Beleborítom, és szétmorzsolom. Hihetetlen erős, intenzív, markáns, májas szagot áraszt magából. Nem mondom, hogy kellemes, de a nevéhez illően igen brutál. És hát a lényeg, hogy a halaknak tetszik. Ezt az etetőanyagot pelletféder kosaras végszerelékkel használom. Ide a 3 nagy borda közé nagyon szépen be lehet gyúrni. Remekül megfogja, és ilyen egész nagy, szinte narancsnyi gombócokat formálok. Ez garantáltan benne marad, jól bírja a távoli lendületes dobásokat, és azért ez egy tekintélyes adag tálalva a halaknak. El is készült, dobjuk be! Hát íme itt van a következő szép pontyocskánk. Csali már leesett, de az egy szem 16-os brutál májpeletet húzott el, ami Csali tüskére volt tűzve. Jó sok falevelet sikerült megmeríteni vele,
Hiába ez az őszi víz már tele van velük. Szépen még mutatja is magát a kamerának. Nagyon helyes, jó erőben lévő ponty. Ússzál szépen, kis barátom! Sikerült akasztanom egy újabb halat, ami az eddigi fárasztása alapján megkockáztatom, hogy az eddigi legnagyobb. Megakasztása után szépen sikerült kihozni a part közelébe, aztán egyszer csak élesen elment jobbra, és megcélozta itt a mellettem lévő part akadóit. Hát nem sokon múlott, hogy találjon egyet. Többször éreztem már az ágak súrlódását a zsinóron. Hopp, mintha úgy láttam volna, hogy ez egy nagy tükörponty. A reggeli első halom után sikerült még szép pontyokat fogni, viszont azok ilyen normál példányok voltak, viszont ezzel a hallal úgy érzem, hogy megjött az, akire vártunk. Ott van még a szája szélén a csali kombináció, amit elhúzott. A fokhagymás májas pelletfüzér. Na most talán már meríthető. És megvan! Hú, micsoda vaskos, gyönyörű tükörponty. Azt a mindenit. Hú, ezt nézzétek meg! Gyönyörű, hatalmas ponty. Hú. Hatalmas, tömzsi, széles, vaskos hátú. Viszlát, öreg harcos! Köszönöm, hogy megtiszteltél. Ahogy korábban említettem, a 2019-es évtől az oldódó fluo levegő peletek sora egy új családtaggal bővül, ez pedig nem más, mint a brutális máj. Ez az újdonság a korábbi peletekhez hasonlóan 2 méretben van jelen egy dobozban, 12-es és 16 mm-es változatban. Mindegyiknek mérsékelt, amolyan féderes a felhajtó ereje, tehát nem túlságosan nagy, nem kell túl nagy horgot vagy csalitüskét használni ahhoz, hogy precízen, szépen kibalanszírozva lehessen őket felkínálni. A brutális máj termékekhez hasonlóan ez is egy nagyon-nagyon erőteljes, orbamászóan intenzív májas aromát kapott, amivel szerintem egy igazi Joker nagy pontyos csali. Ami még szembetűnő, hogy lényegesen egyszerűbb, mattabb a színezete, mint a többi fluo pelletnek, de az eredményessége, hatékonysága egyértelműen bebizonyítja azt, hogy helye van a Haldorado legnépszerűbb pelletcsali szériájában. Ezt a pelletet most kétféle felkínálási módszerrel próbálgattam. Az egyik, a leggyorsabb és legegyszerűbb csalitüskére szúrt verzió. Ez egy 10-es normál csalitüskét és egy 8-as Garner covert muggahorgot használtam. Míg a másik, a dupla, hajszállőkén való felkínálás. Ezzel egy jelentősen nagyobb, szelektív csali kombináció jön létre, és ez a megoldás nagyon jó lehetőségeket kínál arra, hogy a brutális máj peletet, vagy akár bármi mást kombináljunk más ízesítésű, valamint színű pelletcsalikkal, így nagyon jól lehet velük kísérletezni, és mindig egyénileg megtalálható, hogy éppen az adott időszakban
mit fogyasztanak a legszívesebben, mire reagálnak a legjobban a pontyok. Az én kedvencem, illetve az a 2 verzió, ami most a leghatékonyabban, legeredményesebben működött, az a kékfúzió plusz brutális máj, és a fokhagymás hal plusz brutál máj. Egy veleg volt. És a miénk vagy. Gyönyörű, gyönyörű hosszúkás tőponty. Ez az! Végre merítőben ez a nagy pikkelyes harcos. Oda nézzetek! Hú, de fantasztikus jószág. Gyönyörű, termetes tőponty, az éjszaka első jutalma. Baromi erősen küzdött a hideg, késő őszi víz ellenére. Jól megdolgoztatta a felszerelést, és engem is. Szép, hibátlan jószág. 1 szem 16-os csalitüskén felkínált brutális máj oldódó fló lebegőpeletet húzott el. Azt tetszett meg neki. Köszönöm az élményt, barátom. Visszafele úszol? Arra van a haza. Hát elúszott. Essen néhány szó a felszerelésről is. Az itteni eredményes horgászat titka a korábbi tapasztalatok alapján az, hogy minél precízebben, minél pontosabban kell meghorgászni a túlpart peremét, pontosabban azokat a bokrokat, fákat, amik a víz széle fölé hajlanak. Ehhez kedvenc távdobó felszereléseimet hoztam magammal, vagyis a Bidome Teamfeeder Mastercarp Pro Longcast 390-es indés 420-as változatát. Ezekre a jó bevált távdobóorsók kerültek, és egységesen pelletféder kosaras végszerelékek 35 g-os változatban. Alatta egy Guru Speedbeat gyorskapocs, a 12 cm hosszú Brax Pro Fonogynorból kötött horogelőke, esetenként egy 8-as Garner buggahoroggal, amikor 10-es csalitüskével használtam, illetve a hajszálelőkés csali felkínálás esetében 10-es szintén Garner, de Rigga CVR horgokat használtam. Ezekkel az összeállításokkal pontosan és viszonylag könnyedén meg lehetett dobni ezt a durván 100 méteres távolságot, és hát nagyon jól jött a felszerelések erőtartaléka akkor is, amikor itt a hideg víz ellenére igencsak erőteljesen küzdöttek a termetes pontyok. Hopp! Ez megvan. Oda néz, hogy megindult. Megérkezett az éjszaka újabb hala, illetve kapása egyelőre. Közben rohamosan hűl a levegő,
feltámadt ez a kellemetlen hűvös szél, úgyhogy rám is fölkéreckedett a termoalsó és a kötött sapka. Azért így kellemesebb a vízparti éjszaka. Sikerült közben megpillantani pontyot, és igazi meglepetés vendég, egy gyönyörű szép kolyponty akadt a horogra. Ez az. Megvan. Egy igazi különlegesség került a matracra. Egy csodaszép, különleges mintázatú kolyponty. Szájában még jó rajta maradt a hajszálelőkén. 2 szem 16-os brutális máj oldódó lebegőpelet. Próbálkoztam nagyobb csali kombinációval. Hát ha meg lesz, és meg is lett az eredménye. Elképesztő hal. Nem is tudom, mikor fogtam egyébként utoljára kolypontyot, de biztos, hogy nem mostanában, úgyhogy ezért is extrán örülök neki. Azt hiszem, hogy gyorsan kívánok is tőle 3-at, aztán engedem mi hamarabb útjára. Viszlát gyönyörűség, vigyázz magadra a télen, nőj nagyobbra, aztán egy pár év múlva találkozzunk újra. Szuper! Lassan éjfélnél járunk, és jött egy újabb kapás. Elég jó halat sejtett, ahogy itt a bot és az orsó dolgozik a kezembe. Hát nem termetesebb, de hogy harciasabb volt, az egészen biztos. És ami az újabb meglepetés, hogy ismét egy kolyponty van a horgon. Talán már most merítésre is kész. Elkészült az erejével. Ez az! Ennek az újabb szépségnek is a dupla brutál májas kombináció tetszett meg. Ezt húzta el. Ezen a narancs-aranyszínű alapon lévő fekete foltok teszik igazán különlegessé és szépé, egyedivé ezt a halat. Micsoda éjszaka ez! Engedjük szabadon őt is minél hamarabb, aztán lássuk, hogy mit tartogat még az éjszaka. Újabb hal ugrasztott ki itt a botok mögül az éjszaka. Nagyon erős, vehemens botgörbítős kapással jelentkezett. Egyelőre nem sikerül még a felszínre húzni. Nem akarja könnyen adni magát. De hát annál jobb, ezt szeretjük. Wow, úgy látom, hogy ez is egy szép kolyponty. Csasz, idehozott kérlek a merítőt? Persze, hozom. Hál' Istennek a halak nem hagynak minket unatkozni, és megérkezett egy újabb, nagyszerű példány. Nem hiszitek el, de így a hajnalhoz közeledve újra egy csodálatos kolyponty akadt horogra, aztán került a matracra. Ez a szereléken már egész régóta benn volt. Jól látható szája szélén a kis pellet maradvány, ami egy 16-os brutálmáj pellet volt, és ilyen picire leoldódott. Ez tetszett meg neki. Ekkora volt mindössze, amikor elhúzta. Az előző 2 kolyponty mindkettő pikkelyes példány volt, de most beköszönt egy gyönyörű tükrös koly társuk is. Sőt, ezen van egy-két ilyen spanyol mintás pontyra emlékeztető leütés is. Hát nem tudom, hogy mit tartogat még nekünk a tó reggelig, de akármi is lesz, azt hiszem, hogy kijelenthetjük, hogy ez a kolypontyok éjszakája. 3 a magyar igazság, ahogy szokták mondani.
de azt hiszem, hogy én ettől a harmadik ponttól már nem kívánok többet, mert ez az éjszaka így szép, ahogy van. Véget ért a horgászatra szánt idő, már egész kivilágosodott, és így 24 óra horgászat után, 0 perc alvás után, de ami a legfontosabb, meg annyi csodálatos élmény és kifogott hal után, én azt gondolom, hogy ezt nem is nagyon érdemes, és nem is lehetne tovább húzni, fokozni. Egy olyan késő őszi horgászaton vagyunk túl, ami, bár optimista voltam, de legmerészebb álmaimban se szerepelt volna. Így viszont, hogy azokat a gyönyörű halakat a kezemben tarthattam, és nektek is megmutathattuk, nagyon-nagyon boldog vagyok. Amit kigondoltunk, az szerencsére jól működött, a halak is partnerek voltak, és tetszett nekik, és ez a legfontosabb, mert lehetne egy módszer, egy stratégia, egy etetőanyag vagy egy csali, bármilyen mutatós, vagy bármilyen hangzatos, csak is az eredmények beszélhetnek mellette igazán. Ha kedvet kaptatok, és kipróbálnátok a most bemutatott praktikák valamelyikét, vagy éppen a bíztató horgásztavat, akkor a lehetőség bárki számára adott. Sok sikert! Kívánom, hogy legalább ilyen szép élményekben legyen részetek. Hajrá!